Látod-e, esteledik, s a szöges dróttal beszegett vad tölgykerítés. Barak oly lebegő, felszívja az este. Rapságunk keretét elereszti a lassú tekintet, és csak az ész, azt tudja a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt, az is így szabadul csak, megtöretett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, s a fogolytábor haza indul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon, horkolva repülnek a foglyok, Szerbia vak tetejéről, búvó otthoni táj. Ó, megvan-e még az az otthon? Bomba sem érte talán? S van, mint amikor bevonultuk. S aki jobbra nyöszörg, aki balra hever, mond, hazatér-e? Mond, van-e ott haza még, hol értik hexametert is? Ékezetek nélkül csak sort, sor alá tapogatva úgy írom itt, a homályban a verset, mint ahogy élek, vaksi, hernyóként araszolván a papíron, zseblámpát, könyvet, mindent elvettek a láger őrei, s posta se jön. Kötszáll le csupán barakunkra. Rémhírek s vérgek közt érint francia, lengyel, hangos olasz, szakadárszer, mél a zsidó a hegyekben, szétdarabolt, lázas test, s mégis egy életet érint. Jó hírt vár, szép asszonyi szót, szabad emberi sorsod, s várja a végét. Májba bukott a csodákat. Fekszem a deszkán, férgek közt fogolyállat a borhák, ostroma megbújul, de a légysereg lenyugodott már. Estében, egy nappal rövidebb lást újra a fogság, s egy nappal az élet is. Alszik a tábor, a tájra rásüt a hold, s fényében a drótok újra feszülnek. S látni az ablakon át, hogy a fegyveres őrszemek árnya lépdel a falra vetődve. Az éjszaka hangjai közben. Alszik a távol, látod a drág. Thank you.
arca. Csak én ülök ébren, félig szív cigarettát érzek a számban, a csókod íze helyett, és nem ér az álom. Az enyhet adó, mert nem tudok én meghalni se, élni se, nélkül.